Hát hellóztok mindenki, én Dédes lennék, és itt vagyunk egy olyan videóval, mint láthatjátok, buszok terén felszerelkeztem. Ugyanúgy, ahogy járművekkel én, mert már van hullunk is van egyébként buszokból, meg ilyenünk is, meg ilyenjeink is, amik már voltak, meg ilyenünk is, ami nagyon gyors. Ilyenünk is van, ilyenünk is van, ilyenünk is van, amiben volt, ilyenünk is van, kapásból 3, meg a sima. Az, hogy ilyenünk van 3, ez, hát nem fogom használni, mert eléggé, szerintem tudjátok, hogy mi. Van ilyen Iris buszpekkünk, hát van egy jó pár Ikaruszunk, mint láthatjátok, 2 nem csuklóssal, az, hogy pont az, hogy 2 csuklóssal felszerelkezve, és hát eléggé sok, eléggé sok csuklóssal, és egy nem csuklóssal, már nem tudok beszélni. A Ikarusz, meg egy ilyennel, meg egy ilyennel, és hát ma ez kerülne, hát vezetésre, mert vezetni fogjuk. Ezt az oldalát egy kicsit átalakítottam ilyen Tesco-sra. Tudom, szerintem más emberek azt mondhatják, hogy eléggé gagyi lett, de hát na, most mit csináljak vele? Írjátok meg kommentben, hogy milyennek néz ki. Max, ha valaki ezt fogja kommentálni, mert egyébként nem szoktak kommentálni. F1-jel, F3-mal, F5-tel és F7-tel ki tudjátok nyitni az ajtókat. Ugyanúgy visszacsukni F2-vel, F4-jel, F6-tal és F8-al tudjátok. És hát a P-vel befékezitek és elindultok, hát akkor ezt fogja csinálni a buszotok. Ezért eléggé érdemes megállás után kiszedni a P-t. Hát elindultunk, megyünk szépen vele. Tudom, eléggé papír, viszont tök jó. Hát ezt nem fogom kitenni a netre, ugyanis nem kérdeztem átfestést, pont azért, mert én csak magamnak akartam átfesteni. Valahogy normálisan be kéne ide állni, így. P, és akkor F1, F3, F5, F7, kinyitás. Megvárjuk, míg beszállnak a láthatatlan utasok, mert egyébként ezt csak scripttel lehetne megcsinálni. Ismerek is egy pályát, ami scriptes, csak hát eléggé kicsi, meg abszolút nem tudom megtalálni. Hát ennek így nem volt értelme. Akkor F2, F4, F6, F8, és kiszedve a P-t, már elindulhatunk utunkon. Így most így random fogok menni, mivel hogy nincsen úti célunk. Úgyhogy mindegy. Eléggé random lesz ez a gameplay. Hát ezt a busz megállót kihagyjuk, mert most miért ne? Hát piroson áthajtunk, mert itt konkrétan nincsen lényege a pirosnak, mert hát nincsenek járműveink. Multiban jön jól a piros, mint például most, meg kéne állnom, mert lehet, hogy jönne egy kocsi. De egyébként az se annyira lényeges, mert ha nem jön, akkor szerintem tovább mehetnél. Minek álljál ott, mikor nem jön senki.
Most mi le fogunk kanyarodni, ugyanis itt lehet normálisan bejönni. Az, hogy bemenni, most jöttem rá. Jaj. Na, egy kis bukkanó. És akkor jöhetünk a megállónkhoz. Itt láthatjátok, most tudunk beállni normálisan. Láthatjátok, így. A legkisebb is. Mi a Álljál meg. Hát, ja. Ezt nem akarom többször megismételni, de hát lehet, hogy ez többször is meg lesz ismételve. Jaj. Erről a buszról lényegében annyit tudhattok, hogy ez egy Ikarus 284-es tán. Süty. Menjünk tovább. Minden becsukódott. Minden. Péki. Amiről már tudhatjátok, úgyhogy ne írjátok le, hogy mi az a P, mivel hogy már tudhatjátok, hogy mi is az. Jaj. Hát eléggé minimális kinézete van, de szerintem el lehet vele játszogatni. Elmegy ez. Linket fogok tenni a buszhoz, csak éppen hát nem ilyen Tesco a legkisebbi számít felirat nem lesz a bal oldalán. Éppenségről az azért nem lesz, mert mondtam, hogy át volt szerkesztve. X. Közben csak köhögtem. Akkor is X. Megint elrontottuk. Hát ez így most így eléggé. Hogy de gyűlölöm ezt az nézd meg, hát. Na. Az ideg megölött el a viadértől. Megértjük. Na, ide most hogy álljak be? Álljál már meg. Hát érdekes egy megállás ez. Összes ajtó kinyílt. Orosz. Pici csönd. Felvétel van. Érzékeny egy kicsit a billentyűzetem, mert szilikon os. Megyünk itt közbe, itt bekanyarodunk, hoppá, kicsit elkezdtünk farolni.
Hát Budapesten 50 cm hó esett. Aki Budapesti, valószínűleg tud róla. Tüpp, tüpp. Működnek a tükrök. Amúgy, aki nem tudná, ez a verzió most a 0.4.7.0-ás, hogy tudjatok róla, de azért van itt már tükör. Az előtte lévő verzióban is volt tükör, ha jól tudom. Viszont a 35 a lapont valahanyasba már talán nem volt. Vagy az 2 pont valahanyas volt, nem tudom. De azokban nem volt tükör. Csak úgy, ha beállítod. Jaj, hé. Következő busz megálló. Álljál meg, álljál meg, álljál meg. Akkor megint a szokásos gombok. Így kinyíltak megint az ajtóink. Na, itt volnék még mindig. Jó. Újra visszacsukjuk az ajtókat. Hát a külső, az utcsó ajtó az egy picit makacsolt. Igen, P, amit megint elfelejtettem. Most egyenesen fogunk menni, csak megvárjuk a pirost. És már megyünk, és csak megvárjuk a pirost, és már megyünk. Értelmetlen muzsika. És megint piros, persze. Hát váltasz még van? Inkább behúzzuk a féket. Hát most én így felmegyek ezen a hídon, mert nem akarok megállni a busz megállónál. Mert megtehetem. Aki ismeri Zsédavot, valószínűleg már tudja, hogy ezt most így hirtelen onnan mondtam, mert én megtehetem. Van neki egy ilyen sorozatja. Lekanyarodunk. X. Még egy X. Szívesen. Jaj, amúgy ez mexikói pálya. Hát letöltést most nem adok, bár mondjuk adhatnék. Viszont ez egy csomó pályát fog hozzáadni, azért van nekem abból a Na, hát ebből már tudhatjátok, hogy ez egy darab csomag, amit zipben kaphattok meg. Amit nyugodtan be tudtok másolni a Terrarians mappába, és csak a Terrariansba, tehát hogy a PEX-ben nem másoljatok semmit, mert az nem lesz jó.
Megyünk. Na. Kiértünk megint a város szélire. Úgyhogy lehet, hogy vissza fogunk kanyarodni, úgyhogy már be is jövök. Ide, és stop, stop, stop. Na, így. Megvárjuk, míg átvált a piros. Megvárjuk, míg átvált a piros. Mehetünk. Így mehetünk. Na végre. Azt hiszem, itt már megálltunk. Utána akkor tovább megyünk. Bekanyarodunk ide, mert ide még nem kanyarodtunk. Most ez egy picit fajjal lett. Lekanyarodunk. Szerintem amúgy ide nem kéne bejönni egy busznak. Ha csak nem tud máshogy eljutni úri céljához, de megtehetjük. Megyünk tovább. Dur. Még egy fekvőrendőr. Vagy mi az? Ja, fekvőrendőr. Nem jön semmi, mehetünk. Ezt most csak úgy mondtam. Azért, hogy valamennyire valósághűs legyen ez a játék. Egyébként nem ilyen lesz tehát, hogy más busz nem ilyen kinézetű lesz, de azt csak akkor lehet garantálni, ha ki van dolgozva. Mert egyébként a törésmodell az ebben a verzióban már jobb, mint a régebbiben. Hát ebből látszik, hogy ez a régebbiben való, csak valamilyen működött. Örülök is neki, mert ha tetszik, annak ellenére, hogy ilyen a textúrája. Örültem neki, hogy működik, úgyhogy jó, király. Megyünk. Hát, mint láthatjátok, ott elől már volt is. Most nem mondod, hogy megálltál. Ó, hogy az a fel kell húzni a gépet. Ilyenkor annyi a teendőd, hogy felhúzod és már megy is. Ilyeneket lehet a játékban. Én ezért ezt szeretem, mert meg van könnyítve, de annak ellenére valósághűen is csinálták a gémet. Tehát látjátok, ez a pálya ez eléggé ki van dolgozva. Ha városi dolgokról van szó, akkor én ezt választanám le legtöbbször, mert ez jó nagy. Itt láttam már olyan videót, hogy itt játszottak a pályán, és multiba. Hát gondolom én azért, mert jó nagy, meg lehet vele játszani, mert még buszizé is van. Buszvégállomás is van. Csak mondjuk, vagy mexikói, hát gondolom én így. Várjál már, ez... Igen, ez mexikói. Ilyen... Hát nem tudom, lehet, hogy elmegyek a végállomásra. Busz végállomásra, azt akkor vége a videónak. Tudjátok, most már meg se állunk megállónál, hanem megyünk a végállomásra, és akkor a videónak itt vége lesz. De hát az még jó messze van, mert még akkor a
város szélére is ki kell menni valahogy. Ki kellene császkálódni. Meg minden. Ó, itt már jártunk. Azaz, hogy én már jártam itt. Hát nekünk most ki kell menni a város szélére, úgyhogy most innentől azt hiszem egyenesen fogunk menni. Ha csak nem jön közbe valami, miatt kanyarodnunk is kell, bár mondjuk nem inném. Jó, mi ez a lag? Menjünk csak vissza belső nézetbe. Itt már nincs akkor lag. Szerintem a pálya miatt laggol ennyire a gép. Hát bocsi a mini laggokért, de most mit csináljak? Nekünk nem ide kell jönni. Nekünk ide kell jönni. Megint valamit csinál ez a hülye izé? Utánfutó? Vagy mi ez? A vége a busznak, mert most hogy mondjam. Kimegyünk a város szélére akkor. Megkeressük a busz végállomást, azt hiszem pár sarkon végig kell lesz mennünk. Amúgy ez azért van, mert számolja a grafikát a gép, és ezért laggol kevésbé, mert nem sokszor laggol. Hát ilyen 20-30 FPS-sel megy a játék, azért. Jajjaj, laggol. Hát jó, most egy pici lag lesz a videóban, mit csináljak vele, srácok? Hát tudjátok, mi nem ide bekanyarodunk, és akkor itt a vége a videónak. Én nem mutatom, hogy kell leállítani és elindítani a gépedet a játékba. És akkor majd vége van a videónak. Mi a jó büdös funky hunky? Na jó. Előre. Na végre. Legkisebb is számít, ez csó. De csó. Na. Akkor ajtó kinyitva. És akkor lámpa lekapcs. Azt mondja, hogy X. Betesszük M-be a járművünket, és akkor itt jön az a része, hogy nyomtok egy X-et, és hosszan nyomjátok az S-t. Hosszan nyomjátok az S-t, addig, amíg fel nem ér, az egy, tehát, na, addig, amíg fel nem ér, a 9. fehér csíkhoz. És hát olyankor már csak annyi teendőtök van, hogy page down, és ott mehettek is. Na. Ennyi lett volna ez a videó. Iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót. Sziasztok!